Na hello, sziasztok, én Mathias 2000 vagyok, és ma egy nagyon-nagyon egyszerű kis redstone szerkezetet fogok nektek bemutatni, ami ugyebár abban minősül meg, hogy ez egy ilyen kapu, tehát egy ilyen automatikus kapu zárás és kapu becsukódási rendszer lenne. Az egész redstone szerkezetet megépíthetitek akár 10 perc alatt, csak hát ugye nekem ez itt kicsit több idő volt, mert ugye várfal meg ezeket megépíteni. Abban minősül meg ez a dolog, ugye PvP szervereken, vagy hogyha valamit be akartok védeni, vagy hogyha szimplán ugye ki vagytok fáklyázva a házatok, de ugye zombik be tudnak jönni, akkor csináltok egy ilyen szerkezetet, és már is zombimentes lesz a telketek, csak ugye körbe kell falazni. Ugye itt szépen megcsináltam a falat. Ez a redstone szerkezet még abban minősülne meg, hogy nappal ez ugye nyitva van, de hogyha este van, akkor automatikusan fölnyitódik. Így. Ezt egyébként minden kapunál megcsináltam. Ott is, és azt hiszem ennyi. Ez a szerkezet egy nagyon-nagyon egyszerű szerkezet, ugye, amint már mondtam. Ez abban minősül meg, aki meg szeretné építeni, most megmutatom neki normálisan. Ugye itt van nekünk a napfényérzékelőnk, csináljunk egy nappalt, ugye itt levezettem szépen a jelet, és itt egy nagyon egyszerű szerkezettel megoldottam, hogy ez ne kapjon jelet, és ez ilyenkor ugye áram alatt van, vagy hát ő kapja a jelet folyamatosan a nap érzékelőből, de hogyha beesteledne, akkor ez automatikusan átvált, és nyitja ki a kapukat, amint ugye itt semmi egyéb, tehát itt végig kell vezetni csak, és a kapuknál, aki nem tudná, jaj, te kis szegény kiszorultál mi. Ennyi az egész szerkezet, tehát nem nehéz. És akkor aki most videóról építkezne, vagy megjegyezné, annak megmutatom ugye részletesebben. Akkor itt van a kapu. Itt csak annyi a lényeg, hogy elvezetitek a redstone, de azt hiszem itt van. Várjatok. Itt egyszerű, mert ugye nem zuhan be a solder a redstone-ra, tehát solderrel is be tudjátok csinálni, tehát nem omlik rá, ugye. Mert hogyha itt tesszük, akkor a solder lehullik. De így a redstone szerkezet megtartja, ugye itt végig kellett vezetni, csak annyi. És itt a redstone szerkezet, csak ennyi, hogy ugye nappal ez nem kap jelet, ez pedig kap a napkollektorokból, és este pedig ez nem kap jelet, és ez pedig kap. Szerintem ez kicsit sem nyersanyagigényes, aki ügyesebb, az akár 10 perc alatt is megépítheti, ugye a területtől függetlenül, tehát hogy mekkora szerkezetet akartok, vagy hát várat, vagy nem tudom, házfal, vagy várfal, meg ilyenek. Tehát ezt sok mindenhez lehet alkalmazni. Ugye ebből akár még egy ilyen automatikusan nyíló ajtórendszer is lehetne. És hogyha nappal van, akkor ugye átkapcsol a jel. Ennyi nagyjából a redstone szerkezete, tehát semmi nehéz, nem is nyersanyagigényes. Úgyhogy hát remélem tudtam segíteni, és adtam nektek jó ötleteket. Ha szeretnétek még ilyen videókat, lájkoljátok, ha tetszett, akkor iratkozzatok föl. Nem sokára visszatérek. Sziasztok!